Sziasztok, jó reggelt! Ma reggel megint egy pece lesz, egy horgászbarátommal. Annyira korán nem keltem, 4:06 körül, nem, 4:07, elnézést, 4:07 körül keltem. Most úton vagyok Alkmaarba, Hollandiába, 7:30 körül van megbeszélve sráccal, aztán náluk a környékbeli csatornákon gumicsónakkal megpróbáljuk azokat a helyeket meghorgászni, amit partról nem lehet. Na, majd lássuk az eredményt. Sziasztok! Valami nem körök. Az őrültek. Itt fogtam part mellett a 40 centis vízben egy nagyon szép csukát. Majd bevágom. Baj van a részek tengerésszel, baj van a részek tengerésszel, baj van a részek tengerésszel, ó. Megvan. Snukor. Várj, merítőnek van. Nem kell merítő. Nem? Top. Topi. Hát akkor így lesz kivéve, bassz meg. Top. Oda nézd, most nem. Remélem fölvetted, mert én meg kikapcsoltam, baszki. Ja. Top. Akkor ideje az gut, vagy? Ideje az gut. Top. Mooi man. Top. Na, volgende. Fölvetted, mert én meg kikapcsoltam, baszki. Ja.
Nem is mérjük. Snátrök. Idén ist gut, wa? Idén ist gut. So. Moin Mann. Top. Na, volgende. Én már voltam ügyeleten, hogy horog süllő belebaszta a horgot a kezembe. Voltam itt már ügyeleten a izét. Hollandia. Aha. Mert olyan szar helyen volt, hogy nem fértem hozzá. Nem tudtam elcsípni sem. Aztán azóta óvatosan nyúlok be akárhova, csukának, akárminek a szájába. Most is azért szenvedtem én itt egy kicsit, hogy megvolt. Az meg. Vagy pedig ott van egy... Megvan. Visszajött rá. Hát ez leálaszta például. Ja, prima. Terug. Dank u wel. Na, biztos, Krisztián? Biztos nem kérsz ebből a csaliból? Top. Itt dobáltam át, az nem szám. Hallod, Robert? Én felajánlom, és azt mondod, hogy nem. Most erre mit mondok? Pedig azt mondtad az utolsó videónál, baszki, hogy hallgatni fogsz rám. Hát de jó, mondom most... Ja, akkor adjunk. Most már tényleg megyünk akkor arrébb, nem? Vagy? Mehetünk. 2, hè? Snoep 2. Fú, de szép. Mooi hoor. Hát ez leálaszta például. Dat is makkelijk. Ja, prima. Terug. Dank u wel. Biztos, Kriszi. Biztos nem kérsz ebből a csaliból? Alsjeblieft. Top. Te mit szólsz hozzá? Hány éve laksz itt? Én kérlek szépen 6 év. Na, én fél éve ismerlek téged, az volt az első dolgom, baszki, amikor idejöttem érted, hozzád, hogy megismerkedtünk. Az volt az első kérdésem, hogy miért megyünk el messze. Mi volt a válasz? Teljesen igazad van. Mi volt a válasz? Mert itt nincsen hal. Nincs hal. Én gondoltam, hogy ez sekély. Második alkalom, hogy itt pecázunk, haver, hallod? Fogtunk. És fogtunk már 4 csukát, Egy szép elment. meg egy neked elment, mert Igen. Ó, bazd meg, ez földobt. Lehet, hogy el kell mennünk, ezt nem is láttam ott azt az ágat. Nem. Ügyes vagy. Igen, és még... Végül is ennyi, hogy már nincs itt hal. 2 alkalomból nem tudom hány csuka. Durván 2 óra peca alatt. 2 1 órás peca alatt. Meg megfogadtam, hogy hallgatok rá. Na jó van, de most viszont még egyet eldobok arra, aztán menjünk odébb, Tovább. kicsit odébb, mert Szorít az idő. Azt, hogy megy dolgozni. Szorít minket az idő. Az még komoly lenne, amikor reggeltől estig így végig dobálni a pályát. Még több esélyünk lenne, nem? Most egy pár órás pecákról vagyunk. persze. Hopp, itt van. Éreztem, már követte elég régóta. Kijk, nummer 3. Meneer nummer 3.
Ó, ez is elég, látod, és mindegyik ennyire ilyen szájszéles. Szájszéles. Hol van a szél? Na mindegy, ez is ilyen. Azt, te kurva egyszer. Ez az. Azt ilyenkor szájzárat kapnak. Mooi. Nummer 3. Kijk, nummer 3. En meneer nummer 3. Oh. Ez is elég, látod, és mindegyik ennyire ilyen szájszéles. Hol van a szél? Mindegy, ez is ilyen. Azt, kurva egyszer. Nummer 3. Azt ilyenkor szájzárat kapnak. Mooi. Nummer 3. Ai, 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 ai. Oké. Na, sziasztok! Hát, a délelőtti peca megvolt, 3 csuka jött, délután lehet, hogy folytatjuk, kijönna. Videót nézzétek meg, ha tetszik, lájkoljátok, osszátok, mindenkinek görbüljön. Tesz egy zsinót!